Szóval, mire eldöntöttük azt, hogy hova szeretnénk utazni pontosan, az nagyon sok nyomozásunkba és kutatásunkba tellett, hiszen először Törökországba szerettünk volna menni, méghozzá egy all-inclusive szállodába, de a nyomozások eredményeként rájöttünk, hogy aki ezt ki tudja fizetni, annak sok pénze van. Így esett a választásunk Rodoszra, hiszen láttuk, hogy ez egy gyönyörű sziget. Igazából csúszdaparkot szerettünk volna a szállodán belül, szerettünk volna egy all-inclusive szállodát a tengerparton. Na most ebből semmi nem valósult meg, és hogy ez miért van? Miattam. Na jó, nem miattam, de a lényeg annyi, hogy tulajdonképpen találtunk egy nagyon jó kis szállodát Rodoszon, körülnéztünk, hogy nagyjából hol lehet a legjobb megszállni. A Lindos kis falut vagy kis városkát néztük, most ezt így nem tudom, de mutatom a térképen, hogy hol van, és tulajdonképpen ide fogunk utazni. Na most csütörtök van, körülbelül 11 óra, és 18 óra 30-kor indul a repülőgépünk, de még csak ma tudtunk autót foglalni. Én őszinte vagyok, nem vagyok híve ezeknek a kauciós dolgoknak, nem akarok még plusz 1000 eurót otthagyni a nyaraláson, ezzel mindig nyomozni szoktam itt is, és találtam tök jó Rodoszon, ez az Ephraim Cars, hogyha ide mentek, akkor mindenképpen nézzétek meg. Viberen is lehetett a srácnak írni, tök rugalmas volt, egy órán belül válaszolt, 2 autót is bérnünk tőlük. Első körben ennyi, ma repülünk, de nem is húzom a szót, tartsatok velünk! Már másnap reggel van, itt vagyunk a szálláson, már voltunk reggelizni, szerintem egyébként nem volt olyan rossz. Jó se? Jó, mindegy, nekem egy 10 közepes. per 7-es amúgy. Meg este megdobtak minket egy kis borral, Igen. meg ilyen gyümölcstállal, az nem volt, az van borzalmas. Igen, az nem, egyáltalán nem volt finom, és most megmutatjuk nektek, hogy milyen a kilátás a szállásunkról. Nem jó volt. Igen, most megyünk egy másik strandra, már 2-t megnéztünk, egyet a hoteltől egy pár percre, az nagyon hullámos volt, nagyon sziklás, úgyhogy oda nem tudtunk bemenni, utána megnéztünk most egy másikat. Most itt voltunk ezen a Agati Beach-en, elég jó volt, elmentünk, kérlek szépen, oda ugrálni, ott ugráltunk, aztán most megyünk ebédelni. Jó kis beach amúgy, junk tetszett. Neked hogy tetszett, Magyika? Nagyon jó volt, szerintem 10 per 10. 10 per 10? Igen, Csak igaz, hogy az ugrálónál beestem, és nem tudok amúgy úszni, de volt rajta mellény, és amúgy se ért le a lábam, de mindegy. De leért, pont, hogy leért. Igen. Igen, mindegy. De jó volt nagyon. Ezen a strandon voltunk most. Ott ugráltunk, amit mondtam az előbb. Csak a legnagyobb probléma az egésszel az, hogy egyetlen egy étterem sincs, se semmi. Tehát most egy kicsit menni kell egy olyan helyre visszaszállásozóban étterem, de amúgy gyönyörű. Ott a Kismanyi. Ez amúgy az Agati Beach, de ha családdal jöttök, akkor arra figyeljetek, hogy nincsen egyáltalán semmi étterem. Visszajöttünk a szállásra, most napoztunk egy picit, meg olvastunk, én eludtam a napon, és teljesen leégett a hátam. Aztán feljöttünk, pihentünk egy picit. Hát az ebéd, gyerekek, meg a reggeli, ugye úgy hirdették a szállás meg, hogy all inclusive. Hogy mondjam nektek? Szerintem ilyen 10 per 2-es volt az egész, borzalmas volt, nagyon rossz volt, meg is mutattam, hogy nagyjából miket ettünk. Nincs íze, ilyen fura fűszerezéseket használnak. Éttermet még azóta nem kerestünk, mert is fáradtak vagyunk, meg így azért egy kis salit be tudtunk dobni. De nagy valószínűség a következő lépés az lesz, hogy körbejárjuk ezt a kis Pef Course részt, ahol megszálltunk, és akkor keresünk egy jó éttermet. Én már ki is néztem egyet, de majd meglátjuk, hogy hol kajálunk.
Délután elmentünk az Óvárosba megnézni egy-két dolgot, hát igazából a bazárt mentünk el megnézni, és keresni egy jó kis éttermet, ahol tudunk valami finomat enni. Innen nagyjából egy ilyen 1 óra 10 perc volt az Óváros. Nyilván hazafele, hogyha tudsz esetleg, vagy valaki egy alternatív univerzumban tud gyorsabban haladni, mint a megengedett, akkor nyilván egy picit hamarabb oda lehet érni, de Hát picit nem azért dugó is feltétlen, volt, mert úgyhogy dugó volt, igen. Délután mentünk, este viszont már könnyebben jöttünk, már alig voltak. Igen. Egy alternatív univerzumban könnyebben jöttünk. Egyébként ezt már így elmondtuk az autóba odafele menet, viszont valamiért nem volt jó a mikrofon, úgyhogy ezt most újra fel kell vennünk. Valamint azt is elmondtad, hogy neked sem nagyon ízlett az ebéd, Igen. meg nem tudtunk egy jót kajálni. De képzeljétek el, hogy utána elmentünk az Óvárosba, meg ott a régi Óváros környékén sétálni, ha minden igaz, meg ott volt egy ilyen érdekes kis bazár, Igen. meg ott a tengernél egy ilyen kikötős rész. Hát meg bevásárló, hát nem bevásárlóközpont, hanem ott vannak ezek a Ez ilyen nagyobb boltok, Igen, Sephora, igen. nem tudom, amik Zara, Pesten minden is, meg ilyen. mit tudom, a Váci utcában is vannak. Igen, olyasmi volt. És utána, képzétek el, találtunk egy tök jó helyet, ott bementünk az Óvárosba, egyből láttuk, hogy ott az Óváros, ilyen tök szép régi épületek voltak, ilyen nagyon érdekesen volt megoldva amúgy a betonozása az egésznek, meg így a talaj, mert ilyen kiálló kis kavicsok voltak. A keresztányunk el is esett, szegény. És akkor ott mászkáltunk egy picit, és egyből találtunk egy tök jó kis éttermet, ahol ettünk, mindenki elvett egy giroszt, Igen. amit tök érdekes volt, mert úgy volt, hogy 2 pita közé volt berakva paradicsom és lila hagyma. Igen. Arra volt rárakva a husi, arra azon nem volt semmi, és mellette volt egy kis sült krumpli, meg mellette egy caciki. Most a caciki szerintem nagyon finom volt, nagyon finom volt a krumpli, igen. Amúgy nagyon finom volt a pita ezzel a paradicsomos hagymás cuccal. A husi is szerintem finom volt, de Ivetnek nem ízlett annyira. Én kicsit válogatós vagyok, úgyhogy nekem annyira nem. De amúgy az itteni kajához képest... Igen. Hát amit eddig ettünk, igen. Eddig ez volt a legjobb, de még ez sem 10/10. Még ez sem 10/10. És utána be is sötétedette, hogy végeztünk a kajával, és elindultunk igazából körbenézni, hogy mi van ilyenkor a kis bazárokba, benézegettünk a boltokba. Igen, ettünk egy finom fagyit, te fagyit ettél, nagyon finom volt, én pedig egy biszkofos palacsintát, nagyon jó volt. Ez nagyon finom volt, a palacsinta is amúgy, a fagyi az nagyon finom, ilyen igazi jó olasz főzött fagyi volt. Igen. És a palacsinta is olyan volt, mint amit nem tudom, nagymamám csinált régen, most is ilyet csinál, csak hogy régen ilyen jól meg volt sütve a palacsinta tészta, és akkor benne volt az a biszkofos krém, meg a biszkofát. Nagyon jó bocsi volt. anya, meg bocsi mama, meg bocsi Manyi, de élete egyik legfinomabb palacsintája volt. Ez így van, igen, tényleg egyébként. Ez le a kalappal, nagyon finom volt a tésztája. Utána pedig igazából elindultunk haza, fáradtak voltunk, most még bevásároltunk pár dolgot így estére. Igen, vizet, üdítőt, hogy legyen mit ígyunk. Igen. Hát, tulajdonképpen ezt az első részt ennyinek gondoltuk. A következő részben majd bemutatjuk a szállást is, meg azért szeretnénk így vlogokat készíteni. Az biztos, hogy sokkal jobban meg kell szervezzük a napjainkat szerintem, igen, hogy több minden beleférjen. De most is így elugrottunk az Óvárosba, így tök jól kitaláltuk, elugrottunk,
tök jó volt, nagyon-nagyon tetszett nekünk. Majd még oda biztos visszamegyünk. Igen. Mindenképpen szeretném megnézni még a Simi Islandet, vagy a Simi Islandet, nem tudom, hogy Igen, hívják. azt ez egy mindenképp, az gyönyörű. Mindenképpen van egy csomó spot, amit meg szeretnénk még nézni, meg strandokat is szeretnénk bemutatni. Aztán Hát azért szeretnénk így felfedezni a helyet, hogy nem csak itt lenni a szálláson, meg az itteni strandnál, hanem tényleg így megnézni mindent, megmutatni nektek. szóval, hogyha tetszett a videó, meg így tetszik, amit így művelünk, akkor kövessetek be minket. Csomóféle tartalom lesz otthon is, azért jó sok mindennel foglalkozunk, akár heti vlogokat, de amúgy tök mindegy, mindenről fogunk csinálni, amiről éppen úgy gondoljuk, hogy szerintünk Hogy érdemes, érdekes, meg így igen. bárkit érdekelhet. Mindig azt mondom Ivetnek, hogy mi ezeket a videókat úgy csináljuk, hogy meg tudjuk mutatni a családnak, tehát annyira közvetlenek is leszünk. Aztán, hogyha szimpatikus, akkor tényleg kövessetek be, és jövünk a kövi résszel a Rodoszról. Sziasztok! Sziasztok!